Hát, de most még kell, hogy ideig. Aha, hát csak ezért is kell még. Nem támaszol. Milán. Ez a medő. Ezt még lehet tanítsd meg neki. Tudjunk már. Most sikerült a videó? Biztos nagyon. Én is elfogadnék egyet, csak a tartsad fönn. Ó, bazd meg, sose. De szép volt, bazd meg. De amúgy itt most hogy mentünk is. Már volt ezt. Igen. Ráesett ő is azért rendes is vitál lendület, azt mondtam már. Vitál lendület. Nem volt meg a sebesség megint? Hát figyelj, holnap, hogyha első kettő helyet nem hozzák el, akkor iszé, nem? Nagyságberúgás mind a kettőnek. Nem? Hát egyértelműen!